Szeretettel köszöntök mindenkit, ma megmutatom önöknek, hogy hogy készül a kocsonyázott vadpástétom. Ehhez én már összevágtam 10 dek a füstölt szalonnát, ezt én föl is teszem egy lábasban, hogy elkezdje kiadni a zsírját. Így. Alá kapcsolunk. És mondjuk 12-ből egy olyan 8-ason elkezdhetjük pirítani. Jó. Következő lépés, összevágjuk a többi hozzávalót. Én most pontosan kimértem az összes zöldséget. Ez a vörös hagyma, ez 12 deka volt. Ezt csak azért mondom el ilyen precízen, mert ugye egy olyan pástétomról van szó, ahol a hússal együtt ledaráljuk a zöldséget, és azt szeretném, hogyha mindenkinek pontosan ugyanúgy sikerülne, jó? Tehát ez a vörös hagyma, ez 12 deka, egyébként 12 deka volt a sárgarépa, amit összevágtam, és pontosan fele annyi, 6 deka volt az eller. Van még nekem 3 gerezdfokhagyma, azt is hozzávágom. Igazából itt most nem érdekes, hogy pépesre van zúzva vagy sem, mert ugye az egész massza le lesz darálva, úgyhogy tök elég, hogyha csak így felszeletteljük a fokhagymát. Még ami kell ehhez a recepthez, lévén vadpástétom, vadhús. Én kaptam úgynevezett apró húsnak valót, szarvast, én abból egy 60 dekányi az, amit kis kockákra vágtam, ilyen 1 centis kockákra. És akkor a folyamat következő, kiolvad a szalonna, rádobom a hagymát, fokhagymát, húst, együtt pirítom pár percig, utána hozzáadom a zöldségeket, és aztán találkozunk. Akkor eljutottunk oda, hogy a tulajdonképpen a vadragúban benne van a zöldség, a hagyma, a fokhagyma, a szalonna, innentől kezdve jönnek a fűszerek. Nevezetesen kap egy evőkanál sűrített paradicsomot, néhány szem borókabogyót, egy fél evőkanálnyi sót, vagy inkább egy csapott kiskanálnyit, kap egy fél mokkáskanál őrölt fekete borsot, és ezután egy deci vízzel, egy deci borral fölöntöm. Amikor ez megvan, lefedem, közepes lángon, 12-ből egy 6-oson hagyom, hogy hagy párolódjon puhára, ez egy bő óra. Ha nem lesz 100%-ig puha, akkor sincsen különösebb baj. Ami fontos, ennél a receptnél el tudjuk használni azt a vadhúst is, ami borzasztó nehezen puhul, hiszen le lesz darálva. Úgyhogy akkor következzék ez, hogy megfűszerezem, illetve amikor kész, hűlni hagyom, és utána kétszer ledarálom. A pástétomon ugye volt egy deci víz, illetve nem pástétom, ez akkor lesz pástétom, ha majd elkészült, tehát a vadragún, ezen a szarvasragún volt már egy deci bor, egy deci víz. Ahogy fő el a leve, ezt folyamatosan pótoljuk, de a végén már csak vizet tegyünk hozzá, mert ha borral pótoljuk a levet, nem lesz ideje az alkoholnak elpárologni, és nagyon kellemetlen ízű lesz maga ez a húskészítmény. Tehát az elfővő levet mindig vízzel pótoljuk, viszont a végén hagyjuk zsírjára sülni, hisz nekünk nem kell majd az, hogy ez így lében úszva, nem kell, hogy olyan legyen, mint egy pörkölt. Tehát amikor puha a hús, levesszük a fedőt és hagyjuk zsírjára sülni. Amíg a hús párolódik, bőségesen van időnk, főzzük meg a tulajdonképpen ezt a boros aszpikot hozzá. Ehhez én kimértem már 3 deci vörös bort. Ennek nem kell extra minőségű vörösbornak lenni, ez momentán egy nem túl drága félédes bor. És tegyük föl forni 12-ből egész bátran 12-esen. Tehát ebben 3 deci borban és 3 deci víz. Én ehhez a mennyiséghez teszek egy csapott kiskanál sót, egy kiskanál cukrot azért, hogy ellensúlyozzam a bornak ugye a savasságát, és amikor ez fölfort, akkor bele fogok önteni 5 deka zselatinport. Elfőzöm benne, forralom 3 percig, hogy elolvadjon benne a zselatin, illetve föloldódjon benne a zselatin, és ennyi. Utána viszem is hűteni, hogy tudjak majd vele dolgozni. Ami fontos, ezt a formát mi most, illetve hát én most itt egy őszgerincbe fogom készíteni, mert bízom abban, hogy ez majdnem mindenkinek van otthon. Az őszgerinc formát mindenki tegye be a mély hűtőbe. Ez azért fontos, mert ugye akkor a forma lehűl, és amikor belekerül a viszonylag meleg zselatin,
érintkezik a hideg formával, azonnal a forma oldalára tapad belőle egy vékony réteg, ilyen 2-3 mm, és mi pont ezt szeretnénk. Ez egyébként a smizírozás művelete, de ezt majd akkor mondom. Jó, tehát őzgerinc mélyhűtőbe, ide pedig 5 deka zselatin, miután forra levem, ezzel még várok, hogy betegyem. Egy nagyon picit vissza is veszek, mondjuk 10-esre, és már mehet is bele a zselatin. Ennyi az egész. Ez tehát 5 deka zselatin volt a 6 deci folyadékhoz. Az elején folyamatosan keverjük habverővel, ugyanis a zselatin könnyen odaég, tehát hajlamos arra, hogy letapadjon. Az, hogy most még habos a teteje, attól nem kell megijedni, ez majd szépen le fog ülepedni. Van egy konyhai szakszó, ez a smizírozás fogalma. Ez annyit tesz, hogy egy jól behűtött formát aszpikkal belülről kibérlelünk. Ugye azért kell lehűteni a formát, hogy a beleöntött aszpik, ami jelen esetben egy vörösboros zselé, így hirtelen az oldalára tapad. Egy nagyon picit ide-oda mozgatom, azt szeretném elérni, hogy körülbelül egy olyan 2 mm vastagon ez a zselatin rádermedjen az oldalára, és utána már teszem is be a hűtőbe. A forma oldalára dermet vékonyan ez a vörösboros aszpik, és most az a következő lépés, hogy a díszítőket, ami esetünkben aszalt gyümölcs, aszalt szilva, aszalt sárga barack, mondjuk kesúdió van nálam éppen, de lehet mandula is, ezeket aszpikba mártjuk, ebbe a vörösboros zselébe, és úgy tesszük fel a formára, az aszpik segítségével oda tapad. Egy dologra kell figyelni, hogy ugye fordítva, tehát tükörben díszítsünk, hiszen az a lényeg, hogy amikor kiborítjuk, ami most van alul, az ugye felül lesz, és az lesz majd a díszítő. Tehát úgy kell gondolkodni, hogy a díszítőket ez szerint kell föltenni. Elkészült a húsos massza, annak a rendje és módja szerint kihűlt, én ezt ledaráltam, és akkor most így ez, itt tartok vele, így néz ki. Ehhez keverek 2 deci zsíros főzőtejszínt, és mielőtt elkeverem benne, felteszek a tűzre 1 deci vizet. Ebbe az 1 deci vízbe szórok 1 evőkanál zselatinport, és ezt kevergetve sűrűre főzöm. Tehát nem sűrűre főzöm, hanem addig főzöm, amíg elolvad benne a zselatin. Utána hagyom egy picit hűlni, hozzákeverem a húsos masszához, és a húsos massza megy is a bedíszített formába. Ezzel gyakorlatilag kész a massza. Fontos, meg kell kóstolni. A zselatin tompítja az ízeket. Következésképp lehet, hogy utána kell ízesíteni. Klasszikus szabályok szerint most még egyszer bele kéne öntenem olvasztott ilyen vörösboros zselatint, megkötni, illetve hagyni, hogy megdermedjen, és utána bele a húsos masszát, de én már nem akarnék olyan sok zselatint beletenni. Így, ahogy van, beteszem a hűtőbe, hogy egy kicsit meghúzzom. Akkor az utolsó fázisa ennek a pástétomnak, hogy bemelegítettem ezt a vörösboros aszpikot, ezt én a tetejére elsimítom, és gyakorlatilag ennyi. A szarvas pástétomot ahhoz, hogy az aszpik elengedje, meleg vízbe kell mártani, pontosabban a formát, és addig melegíteni, amíg érezzük, hogy kezdi elengedni a zselatin, picit megolvadt a zselatin. Ez itt tökéletesen létre is jött, már is deszkára borítom, vágódeszkára, és azon mód megy is be a hűtőbe.